Második András. 30 évig rendíthetetlenül. András hosszú uralkodását viszályok egész sora kísérte végig. Az általa behívott német lovagrenddel is meggyűlt a baja. A teutonokat elsősorban a pogány kunokkal szembeni határvédelem céljából telepítette le a király, és rájuk bízta a gyéren lakott barcaságot. Mindehez kiváltságokat és jelentős anyagi kedvezményeket kaptak. Később azonban figyelmen kívül hagyták az uralkodó akaratát, királyi területeket foglaltak el, független államot kezdtek kialakítani. Ezt András nem tűrhette, ezért kiűzte őket, bár tudta, ezzel magára haragítja a pápát. Csaknem ezzel egy időben adta ki az Adrianumot, amelyben széles jogokkal és birtokokkal látta el a délerdélyi német telepeseket, összefoglaló nevükön szászokat, akiknek önrendelkezési joga innentől kezdve évszázadokon át biztosítva volt. A legtöbb fejtörést András számára örököse Béla herceg okozta. Noha maga hozta el neki menyasszonyát, Lascaris Máriát, csupán 2 év telt el a házasságból, amikor sokak megdöbbenésére a király úgy vélte, hogy örököseinek még előnyösebb házasságot kellene kötnie, és arra utasította Bélát, hogy taszítsa el magától feleségét. A fiú vonakodva engedelmeskedett, azonban a hazai főpapok a pápához folyamodtak, aki megtagadta a házasság felbontását. Béla visszafogadta hitvesét és Ausztriába távozott vele. 1 évvel később tért csak haza, amikor a főpapok elérték, hogy csillapodjon András király haragja és felhagyjon a vállás szorgalmazásával. Béla, aki előbb Szlavónia, majd Erdély felett uralkodott, egyre több hívet szerzett, önálló udvartartása alakult ki. Legfőbb nézeteltérését apjával az okozta, hogy Béla hitt abban, hogy vissza lehet állítani a korlátlan uralkodói hatalmat, és nincs szükség a királyi szerviensek felemelésére. Vissza akart térni példaképe nagyapja, 3. Béla uralkodási stílusához, amelynek az alapját a királyi birtokok túlsúlya jelentette. Mindebben öccse, Kálmán herceg és a pápa is támogatta, utóbbi meg is bízta a korábbi évek birtokadományainak felülvizsgálatával. Végül második András is áldását adta erre, ám Béla törekvése óriási felzúdulást okozott, és néhány év alatt kudarcba fulladt. András ezért rövidesen véget vetett az akciónak, és visszaszolgáltatta azokat a birtokokat, amelyeket fia elvett. 9. Gergely pápa és Róbert esztergomi érsek részéről azonban folyamatos kritikák érték. Számon kérték, amiért zsidók és muszlimok még mindig elláthatnak közhivatalt, és a német lovagrend visszafogadására akarták rábírni. A pápa ráadásul egyik levelében Béla herceghez is fordult, amivel tovább növelte a nyomást a királyon. András ismét új törvény kiadásával kívánta rendezni a helyzetet, és megújította az aranybullát. Kibékült fiaival, és több kérdésben is engedett az egyháznak. Ígéretet tett, hogy nem keresztények nem láthatnak el közhivatalt. Ismét engedte az egyháznak a 10 pénzben való beszedését, és az ellenállási záradék jegyében lehetővé tette, hogy az esztergomi érsek egyházi büntetéssel sújthassa az uralkodót. Ugyanekkor arról is rendelkezett, hogy a külföldieknek adott birtokokat a király bármikor visszaveheti, és ezzel ki is tért az egyik legfontosabb pápai követelés, a német lovagrend visszafogadása elől. Jó néhány intézkedés tehát ismét a király mozgásterét növelte. Az aranybulla megújítása után azonban élete végéig folytatódott a politikai küzdelem, emiatt adták ki a Beregi Egyezményt, amelyben elsősorban a maga javára formálta át a sókereskedelmet, de az egyháznak is származott előnye az átszervezésből.
Az uralkodását végigkísérő konfliktusok közé tartoztak halicsi hadjáratai is. A tőlünk északkeletre fekvő tartományt többször fennhatósága alá vonta, előbb Kálmán fiát tette meg uralkodójának a pápa hozzájárulásával, később András herceget. 1234-ben azonban végleg elveszett a magyar királyok számára Halics. Mintegy fél évszázados korszak zárult le ezzel, hiszen már harmadik Béla is elfoglalta több alkalommal. A tartomány birtoklása előnyös lett volna a későbbiekben. Ütköző zónaként szolgálhatott volna például a tatárjárás idején. Halála előtt 2 évvel András elvesztette második feleségét, a Bizáncból származó Jolántát. Majd még egyszer megnősült, feleségül vette egy itáliai őrgróf lányát, Beatrixot. Rövidesen 1235. szeptember 21-én elhunyt, és Jolánta mellett helyezték örök nyugalomra az egresi ciszterci monostorban. Második András rendkívül nehéz időszakban uralkodott. Szüntelenül viszályok terhelték országlását, hol bátyja híveivel, hol fiaival, hol a német lovagrenddel, hol a pápával különbözött össze. Mindezek ellenére mindig úgy forgatta az eseményeket, hogy azokból ő kerüljön ki előnyösebben. Így maradhatott meg rendíthetetlenül 30 éven keresztül az Árpádok trónján.